Arról... Elindul rajta, ami javar, inkább úgy mondom, ami javar, hol megírom, csak az biztosan évesen, vagy jár. Változtak megint a fél ismeretségi köröm. Igen. Pedig ahogy megtalálom, hogy működik, a világon nem csak olyan kell, de a virtuális nyilakat lehet befározni. Csak annyi. Ez legyen a kamera, sokan szeretnék. Nem voltad be? De csak azért most nem vagyok. Hát nem. Most annyi iPhone-nél meg fölvenni. Én azon gondolkodok, hogy veszek egy szar telefont, aztán már el leszek. Mely az nem jó? Hát nem jó a jelen rajta. Jó volt ez, nem? Pedig van szóra, hogy játszasz. Vamos que fogja! Te fogsz filmezni? És Csak ne felejtsd el megnyomni a filmezés gombot. Én a 12 énnek a maturanduszán beraktam szépen, vetítette is a másik szobában, ott a 94-es teremben a képet, de nem nyomtam meg a felvétel gombot. Hű, de mérgesek voltak rám. Bírom, hogy a lányok hogy oda vannak egy fényképtől, meg egy videófelvételtől. De mi olyan szörnyű benne, most komolyan? De az van, nem tudom. Hogy van? Nem is és láttam el, gyere anyám, csináltam. Húzom a bükörbe. Tudom, mi van, nem a Playboy-ra fettük el. Nekem volt időm már, hogy egy Valószínűleg azért, mert azok az emberek mind gyűlölik magukat.